12 évesen találkoztam körülbelül először számítógépekkel, akkor még Commodore 64, még az is egy nagy dolog volt, és nem is úgy, hogy megkaptam, hanem effektíven megtaláltam elrejtve a szekrénybe valahol, faterom szerezte valahonnan, és először Commodore 64, és utána különböző újságokból tájékozódva kinéztem magamnak egy Amigát, hogy milyen jó lenne egy Amiga 500. Elmentünk Amiga 500-at venni szüleimmel, ugye Nagykanizsán laktam, akkor elmentünk Zalaegerszegre, nem találtunk olyan boltot, ahol lett volna Amiga, és így lett az első PC-m, egy XT számítógép, amit utána elég sokáig használtam, és lényegében akkor nekem volt egy környéken egyedül PC-m, mindenki még a plusz 4-ekkel, esetleg Commodore 64-ekkel, vagy ZX spektrumokkal foglalkozott, nekem már ott volt a PC, bár őszintén szóval játékon kívül akkor még sok más mindenre nem használtam. Akkor még elég nehézkes volt ez a dolog, mert nem tudom mennyire jelennek ezek a kokom listák, ami tiltáson volt lényegében minden, és így elég sok, vagy majdnem, hogy minden számítástechnikai cucc. Nagyon sok mindent nem lehetett egyáltalán beszerezni, úgyhogy azért is csodálkoztam, hogy egy Commodore 64 így egyszer csak megjelent otthon. Úgyhogy elég nehéz volt, és cégeknél is viszonylag ritkák voltak, iskolai oktatás az szinte nulla volt. Szerencsére a mi iskolánkban pont volt egy tanár, aki ezt fontosnak tartotta, és így egész jól lehetett így Commodore 64-ekkel, plusz 4-ekkel játszadozni, minden más programozást tanulni, de cégeknél is viszonylag kevés volt. Tehát ahol laktam, abban a házban volt egy kisebb iroda, és ott is egyetlen egy számítógép volt. És annyira nem értettek ők se hozzá, hogy simán le tudtam menni hozzájuk, és el voltam ott az ő számítógépükkel. Valamilyen nagyobb teljesítményű volt az enyém, és így simán beengedtek oda bármikor. Ma bármilyen irodában nem nagyon engednének be egy 12-13 éves gyereket, hogy ott a számítógéppel el legyen. Úgyhogy ez akkor még annyira újdonság volt, hogy nyitottabb volt egy kicsit ez a dolog. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyjából olyan 14 éves koromig csak játékra használtam, és akkor költöztünk el Nagykanizsáról Győrbe, akkor kezdtem a középiskolát, ahol már volt informatika oktatás. Tehát direkt olyan suliba mentem, ahol volt oktatás, és így ott már tudtam kezdeni programozással foglalkozni. Nem csak az iskolai alapszinten, hanem mondjuk kicsit komolyabban könyveket vettem, és próbáltam kicsit képezni magam, és egész jól lehetett azokkal az iskolai órákkal, illetve a könyvekkel haladni. Nyilván akkor még voltak olyanok is, hogy máshonnan kellett ezeket beszerezni. Internet nem lévén viszonylag nehézkes volt minden nemű anyag beszerzése, és akkor még ilyen innen-onnan szerzett egyetemi felhasználónevekkel, jelszavakkal lehetett valamilyen szintű internet hozzáférést szerezni, ami akkor még nem böngészésből áll, hanem mondjuk Gopherből vagy IRC használatból, úgyhogy nagyon minimális lehetőségek voltak akkor, esetleg egy kis FTP elérhető volt már, de World Wide Web jellegű dolgok még abszolút nem. A szoftverek azok elég érdekesek voltak, mert akkor még voltak ilyen, mi is volt a nevük, ezen most el kell gondolkodnom, ilyen kisebb fajta összejövetelek, akár művházakban valahol, ahol ilyen cserélgetni lehetett a szoftvereket. Nyilván ennek a legitimitása az megkérdőjelezhető, vagy a törvényessége megkérdőjelezhető, és volt olyan is, aki nagyüzemileg csinálta, és nem csak csereberélgetett, hanem pénzt is kért érte, ők azért megütötték már akkor is a bokájukat az ilyen dolgokért, de többnyire az emberek ilyen freeware szoftverekkel próbálkoztak azért a csereberélnél is, mert nem volt olyan egyszerű ezeket beszerezni, tök jól lehetett cserélgetni, nagyon sok mindent be lehetett így szerezni, akkor még a CD-író is ritka volt, tehát ha valamit esetleg tényleg le akartunk másolni, akkor
minden környéken volt egy valaki, aki befektetett egy CD íróba, és akkor nála írta mindenki a CD-ket nagyüzemileg. Úgyhogy nehézkes dolog volt. Az internet, a BBS-ek nagyon sokat segítettek abba, hogy be lehessen dolgokat szerezni. Már akkor is próbált az ember így minél szélesebb látókörbe információkat gyűjteni, vagy betekinteni minél nagyobb, minél érdekesebb területekre. És így azért kellett egy kis idő hozzá, még ezek egyszerűbbé váltak. Olvasgattam magazinokat, és így nagyon sok helyen volt BBS-ekről szó. És gondoltam, hogy nekem is lehetne egy ilyet csinálni. Telefonvonalunk volt, ami akkor szintén elég nagy ritkaságnak számított egy csomó területen, de azt is valahogy faterom úgy elintézte, hogy amint fölköltöztünk Győrbe, már egyből volt telefonvonalunk, így a házban, nem azt mondom, hogy egyedüliként, de nagyon keveseknek volt, és így mondtam, hogy arra akkor én lecsapnék, és így indítanék rajta valami BBS-t. Nem 24 órában, mert nyilván a telefonvonal arra volt, hogy azért telefonálni lehessen rajta, de mondjuk egy ilyen éjszakai üzemmódba. És akkor egyre többen keresték, és egyre problémásabb lett, mert nem nagyon fértek be már az éjszakai üzemmódba. Tehát így egyre korábbra kellett húznom az időpontot, amikor mondjuk úgy nyitott a BBS, és így le kellett húznom már délután 6 órára, és akkor ugye még az embernek jöhetnek be normális telefonhívások is, tehát ilyenkor azért ott kellett ülni, és amikor felvette a modem a telefont, akkor figyelni kellett, hogy a túloldalon elkezd fütyülni valami, vagy éppen beleszólnak, hogy halló. És akkor gyorsan fel kell kapni a telefont, hogy nehogy elkezdjen ott behangosan sipolni a fülükbe a modem. Erre már nem emlékszem, már olyan nagyon régen volt a dolog, hogy honnan szereztem meg hozzá az infókat, hogy kell egy ilyet csinálni, de szerintem ez nagyon ilyen autodidakta módon mentek a dolgok. Ami nem voltak dokumentálva, azok tudod, feltetted a szoftvert, és próbálgattad, hogy működik. Hogy lehet a modemmel összekapcsolni, hogy lehet kicsinosítani az egész BBS-t, mert ugye itt nem csak arra volt szó, hogy úgy legyen egy BBS-ed, és akkor elérjék, minél több tartalom legyen rajta, minél többen keressék, hanem itt levelező hálózatok voltak, különböző levelező hálózatok a BBS-eken elérhetők, és nyilván szeretted volna, hogyha minél többen keresik, minél jobb a közösség. És azért meg kellett dolgozni, hogy legyen is rajta valami, úgy is nézzen ki, stabil is legyen, és elérhető is legyen. Új városba költöztünk, sok mindenkit nem ismertem, és így teljesen jó volt arra, hogy amellett, hogy edzéseken megismertem új embereket, tudtam így is kapcsolatokat létesíteni, és elég gyorsan hírment annak, hogy Győrben van egy BBS, elég sokan jelentkeztek be Győrből, és utána más területekről is, nagy ritkán még külföldről is, úgyhogy így sikerült elég sok kapcsolatot, baráti kapcsolatot, ma is létező barátságokat, ma is élő barátságokat felépíteni, és így kerültem végül is a demoscene-nel is kapcsolatba, hogy olyanokkal futottam itt össze a BBS-eken, akik már a demoscene-ben benne voltak nyakig. És így partikra elkezdtünk együtt járni, pontosan én csatlakoztam hozzájuk, akkor különböző csapatoknak lett a BBS egy ilyen központi hely, ahol oda kerültek fel a release-ek, és onnan tudtam mindenki letölteni őket. Így szépen apránként épült fel a dolog, és utána végül is azt mondom, hogy eléggé sikerült egy népszerű BBS-nek felhozni. Egyfolytában csörgött a telefon. Konkrétan még a nyitvatartási időn kívül is csörgött a telefon, ami ugye nehezen volt kezelhető, de sokan voltak. Jó, érdekes volt próbálkozni a különböző megoldásokkal, különböző szoftverekkel, melyik hogy működik, különböző hardverekkel. Ugye az, hogy valamit le tudjanak tölteni, kellettek a Winchesterek, kellett a tárhely, melyik működik jól, melyik nem működik jól, és hogy tudom mondjuk ezekre a pénzt előteremteni. Azért 16 éves, 15-16 éves koromban ez azért nem volt egy teljesen triviális dolog, úgyhogy oktatásokat tartottam a szüleim kollégáinak, vagy a gyerekeiknek különböző területeken, DOS például, vagy
Hát akkor lényegében még majd csak DOS volt, de ilyen területen, vagy számítógépeket építettem, és akkor azok alkatrészekbe, és azokat eladtam, hogy így sikerült ehhez tőkét szerezni, hogy egyre gyorsabb modemeket tudjak venni, hogy egyre nagyobb sebességgel tudjak én letölteni, vagy tőlem letölteni. Úgyhogy ez sok idő volt, de megérte. Az első felhasználóknak lényegében ilyen freeware programokat tudtam csak kínálni, de ugye azok is nehezen beszerezhetők voltak. Tehát a többségnek nem volt internet elérése semmilyen jellegű, és ezért nem tudták ezeket a szükséges dolgokat, mint mondjuk egy DOS navigátor, vagy egy Norton Commander, vagy bármilyen, egy vírusírtót. Nem nagyon tudtak ilyeneket beszerezni, és ezeket próbáltam elsősorba. Aztán, mikor jobban belecsöppentem ebbe a demoscene életbe, akkor már a színnek a release-eit is, különböző csapatoknak a release-eit próbáltam begyűjteni, külföldi csapatokkal felvenni a kapcsolatot, hogy akkor legyek a magyarországi, nem azt mondom, hogy képviseletük, de Magyarországon mondjuk elsődlegesen be lehet szerezni az ő cuccaikat. Próbáltam így felépíteni ezt apránként a freeware szoftverektől, így igazából jobban elmenve a demo színnek az irányába. Hát az első érdekesebb része ennek a dolognak a maga a hívás volt. Tehát egy idő után már annyira tudtad, hogy melyik sípolás pontosan mit jelent, amikor két modem összefütyül, hogy pontosan tudtad, hogy ez a felhasználó milyen sebességgel fog becuppanni a BBS-re. Tehát azt az összefütyüléséből a modemeknek már pontosan tudtad. Beléptek, lényegében ez itt nagyon alacsony sebességekről beszélünk, tehát nem ilyen megabitekről, még nem is kilobitekről, itt baudba mérték a sebességet, és a 33.6-os modemek voltak az átlagosak, tehát akinek mondjuk már 50 000 feletti baudos modeme volt, az már nagyon nagy ritkaság számba ment. Tehát ezek lassúak voltak. Itt nem nagyon lehetett grafikus felületekkel operálni, lehetett szép grafikákat csinálni, de szöveges felületeken. És ugye lehet nagyon szép ilyen ASCII vagy ANSI logókat látni mostanában is, ilyenekkel lehetett operálni. Úgyhogy ahogy a demoscene-be becsöppenve grafikusokkal is összeismerkedtem, így azért lettek jó grafikái a BBS-nek, nem csak az alapszkineket lehetett használni, a különböző szoftverek alapszkineit, hanem ki lehetett eléggé jól pofozni magát a BBS-t. Ők akkor beléptek, felhasználó név jelszó, utána lényegében mindenhez hozzáfértek. Nem voltak ilyen megkötések, hogy mit tölthetnek le, szoftverekből bármit leszedhettek. A levelező listákhoz, amik voltak, azokhoz kellett hozzáférés, de ott se az volt, hogy most nem adunk hozzáférést, vagy adunk hozzáférést, ez megkülönböztető, mindenki lényegében alapból megkapta ezeket, amelyikekre kíváncsi volt. Mert nagyon sok ilyen levelező lista, különböző témakörök voltak, amik hát vagy érdekeltek, vagy nem érdekeltek, voltak kicsit ilyen felnőttesebb, komolyabb témák, nem az XXX tartalomra gondolok, hanem a tényleg felnőttek voltak leginkább, voltak olyanok, ahol mi korosztályunk volt, tehát ez a 14-18 éves középiskolás korosztály mondjuk, és mi csináltunk saját levlistát, amikor nem akartuk azt, hogy ezek kimenjenek a nagyvilágba, ezek az infók, hanem csak bizonyos emberek leveleztek rajta, ilyen kisebb közösségek. Vicces volt, az egyiknek az volt, úgy ezekre úgy végződött a nevük, hogy valamilyen net, Fidonet, vagy ilyesmik. Az egyik ilyen, amit csináltunk, az volt a neve, hogy Rettenet. Úgyhogy volt egy-két ilyen levelező lista is, és volt, aki nem is szoftverekért lépett be már egy idő után, hanem levelezős listák miatt. Azért, hogy tudja tartani a kapcsolatot azzal a sok ismerőssel, akit ott szerzett, vagy aki megvolt már neki, de szintén elérhető volt valamelyik listán. És azt mondom, hogy ezek a e-mailezésnek így a
kezdetleges verziói voltak. Mert volt, aki meg úgy a saját számítógépén volt modem, levelező programmal, amit nem ilyen Outlook szintű levelezésnek vagy bárminek kell elképzelni, hanem ugyanilyen kis szöveges alapú valaminek. Belépett a BBS-re automatikusan, annélkül, hogy neki manuálisan kellett volna bármit csinálni, és a program leszette az ő hozzátartozó levelezéseket. Teljesen nem volt, mint egy POP3 vagy egy IMAP kliens, csak ez még az elődje volt ennek az egész technológiának. Ezeken a hálózatokon majdnem, hogy azt mondom, hogy ilyen független nódok voltak, tehát nyilván regisztrálni kellett, már fel kellett építeni ezt a kapcsolatot, hogy te beléphetsz, és a levelezőlista tartalmakat le tudod tölteni a saját BBS-edre, és akkor te felhasználod, a te BBS-edről tudják ezeket beszerezni. Ugye ennek az is volt az előnye, hogy nem vidéki számokat kellett hívni, hanem egy helyi számot lehetett hívni, és így ez abban az időben ez egy elég nagy költséghatékonyságot jelentett mindenki számára. Ugye ez is növelt a felhasználó számot még eredményben. Tehát ugye nagy különbség az volt, hogy tényleg így beléptél, ezt pólózásnak hívtuk, beléptél, leszette ahhoz az adott levelező rendszerhez tartozó összes levelet az előző belépésed óta, az saját magának indexelte, berakta a saját BBS-re, és legközelebb, hogy jöttek a felhasználók, akkor vagy tudták online elolvasni, amikor beléptek, vagy letöltötték automatikusan a saját gépükre, és ott megírták az ő leveleiket, megírták a válaszokat, legközelebb, amikor beléptek, akkor a program feltöltötte, és amikor én legközelebb a BBS-rel, vagy nem is én, hanem automatikusan ment valahova, akkor valamelyik levelező lista központba, vagy akivel én kapcsolatban voltam, mert ez egy kicsit olyan elosztott rendszer volt, akkor föltolta a válaszokat. Tehát itt nem az volt, mint most az e-mailnél, hogy elmegy és elküldöd, és nagyjából egyből ott van a címzetnél, vagy mint az instant messagingnél, hogy azonnal ott van, hanem itt azért volt egy pár napos válaszidő többnyire az ilyen levelezéseknél. Igazából végig ott ültem, amíg fenn voltam. Amíg otthon voltam és fenn voltam, addig végig ott ültem, mert volt, amikor valaki belépett és csak dumálni akart. Úgyhogy volt ilyenből is rengeteg, tényleg nagyon sok embert ismertem meg így, és nagyon sok beszélgetés volt így. De lényeg az történt, hogy tényleg 6 órakor bekapcsoltam, és ment reggel 7-ig, 8-ig, amikor el kellett menni iskolába, és utána lekapcsoltam. Nyilván, amikor tudtam, hogy senki nem lesz otthon, akkor bekapcsolva hagytam, mert voltak olyanok, akik nyitvatartási időn kívül bepróbálkoztak, akkor ők tudták nyugodtan használni, de én azért elég sokat ott ültem, hogy tudjam tartani a kapcsolatot az emberekkel, mert igazából ott kezdődött mondjuk a nyitvatartás, hogy be kellett szerezni a dolgokat. Tehát mondjuk én még mielőtt aznap kinyitottam volna, akkor próbáltam beszerezni ezeket a különböző szoftvereket. Amiben nagyon sokat segített az, hogy volt egy ismerős, akinek volt akkor még ugye a Matávnál egy ismerőse, és egy bizonyos előhívó számmal ingyen lehetett telefonálni. Ami nagyon jó volt, mert nem kellett iszonyatos telefonköltségeket arra rááldozni, hogy mi be tudjuk szerezni a BBS-re a fájlokat, a különböző levelező listák tartalmát. Nagyon sokat segített, nyilván ez egy ideig működött, ideig óráig, amíg mindenki rá nem jött, hogy vannak ilyen trükkök a Matáv központban, de egy elég jó használható történet volt. Beszereztem a dolgokat, feltettem a BBS-re, leindexelte őket, és akkor legközelebb jött valaki, akkor láthatta a változások listáját, ha érdekelt, akkor már szedte is le egyből. Ugye nyilván ezek itt olyan sebességek voltak, hogyha valaki amellett döntött, hogy valamit leszed, az azért eltartott egy ideig. Tehát mondjuk egy egész éjszakás nyitvatartási idő alatt volt, hogy valakiben volt 1 vagy 2 órát is, mert kellett neki valami, és ennyi idejét tartott letölteni. Nyilván akkor még sokkal kisebb alkalmazásokról beszéltünk, mint most, mert most egy DVD-s telepítő, vagy egy több száz megás telepítő az mindennapos, akkor még ilyen pár megás fájlok voltak, és még azok is nagyoknak számítottak. Tehát egy MP3 albumot mondjuk letölteni, az egy elég hosszadalmas folyamat volt. Ez egy érdekes dolog, hogy egy telefonvonalam volt, és
Ez azt jelentette, hogy ha oda valaki belépett, akkor a többiek várakoztak, foglalt jelzést kaptak. És ezt egy idő után, mikor már nagyon népszerű volt és megkaptam, hogy több ilyen visszajelzést kaptam, hogy hát lehet jó lenne még egy telefonvonal. Mondom, azért az nem olyan egyszerű kigazdálkodni egy középiskolás bevételből, ami kvázi a nullával vetekszik, mert hogyha az ember nem dolgozik, csak ilyen hobbi projektekből, számítógépépítés és oktatás ilyenekből próbálja a BBS-hez szükséges pénzkeretet előteremteni, akkor azért nem olyan egyszerű történet egy másik telefonvonalat beszerezni, és akkor mi mindig ott tartunk, hogy egy telefonvonalat beszerezni se volt egy egyszerű történet annó a Matávtól, tehát ha valaki megigényelt egy telefonvonalat, akkor akár több évig is várakozhatott le. Ezért volt ez, nem tudom, mai napig nem tudom, hogy sikerült azt elintézni, hogy nekünk egy pár hét alatt lett telefonvonalunk, de igen, tehát ez nem volt egy egyszerű történet. Voltak várakozások, hosszas várakozások, de amikor mondjuk én szereztem be az anyagokat, akkor ugyanez volt. Szerencsére a nagyobb BBS-eknél, külföldi BBS-eknél azért volt több vonal, és azért az nagyon hasznos tudott lenni. De volt, amikor minden az összes vonal foglalt volt, tehát ezek nem az volt, mint mostanában, hogy egy webszerver kiszolgál több ezer felhasználót, vagy egy szerverpark kiszolgál több millió felhasználót, ott egyszerre egy ember volt. Voltak olyanok, akik beléptek, és igazából nem kellett neki semmi, csak dumálni akartak. És ezért én tényleg, ahogy mondtam, beszéltük, ott ültem végig, és figyeltem, hogy mi történik. Ugye láttam, hogy ők mit csinálnak. Már valamilyen szinten akkor is bennem volt ez a biztonságra kicsit figyelünk, hogy nehogy az legyen, hogy valaki belép, és akkor próbál valami olyan dolgot csinálni, amit nem kellene, vagy olyan dolgokhoz hozzáférni, amit nem kellene, mondjuk így kijutni valahogy a BBS környezetből a számítógépembe, és onnan valami anyagot leszedni. Ugye próbáltam erre figyelni, és hát szerencsére sikerült olyat elkapnom, hogy például kipróbáltam egy új beléptető rendszert, amit egy magyar srác csinált, és kiderült, hogy viszonylag gyorsan, egy pár nap alatt kiderült, hogy rakott bele backdoor, tehát ő be tudott jönni annélkül, hogy bejelentkezett volna a saját felhasználó nevével, jelszavával a BBS-re, úgyhogy azután még inkább figyeltem arra, hogy mi történik a rendszerbe. És tényleg többfajta indoka volt az embereknek. Volt, aki dumálni jött, volt, aki anyagokért jött, volt, aki belépett, levelezés letöltött, már ment is. Nagyon-nagyon vegyes volt a felhasználói tábor. Miről dumáltunk azzal, aki csak belépett? Teljesen változatos volt. Így ismertem meg a legtöbb győri barátomat. Volt, akikkel elmentünk utána dumálni, valóban vacsorázni, vagy hát ilyen 18 éves korban ugye már akkor kocsmázni mondjuk, és elég jó társaságok alakultak így. A téma az teljesen vegyes volt, hogy miről. Volt, aki éppen a súlyáról dumált, volt, aki a szerelmi csalódásáról beszélt éppen, vagy én arról beszéltem éppen valakivel. A témák is teljesen, hát ez egy ilyen, nem azt mondom, hogy önsegélyező csoport volt, de azért próbáltunk egymás problémáin segíteni. És ilyen témájú levelező listák is voltak, hogy irodalom érdeklődtél, akkor irodalom. Ha játékok után érdeklődtél, akkor játékok témája. Vagy ha valami suli jellegű gondok voltak, akkor, vagy kérdéseid voltak, akkor voltak ilyen témák. Azt gondolom, hogy fontos volt, hogy a különböző anyagok elérhetők legyenek a BBS-en, és ne csak így lemez alapú cserégetéssel lehessen megoldani, mert ahhoz utazni kellett, ahhoz el kellett menni valahova, esetleg egy másik városba, egy nagyobb városra, hogy meg lehessen egy ilyen csereberés, egy szeppelést csinálni. Úgyhogy az, hogy így hát majdnem, hogy online el lehetett, kicsit más az akkori online, meg a mostani online, de hogy
online el lehetett érni ezeket, és otthonról kényelmesen este, mikor már túl volt az ember a napi dolgokon, akkor ezeket kényelmesen, könnyedén be tudta szerezni. Információkat, vagy fájlokat, vagy bármit. A szüleim, főleg amikor egyre előrébb hoztam a nyitási időt, akkor egyre paprikásabban fogadták ezt a dolgot, de mivel akkor a telefon még annyira iszonyatosan nem volt elterjedve, ezért annyira nem voltak nagy gondok belőle, mert olyan sok telefonálás amúgy sem zajlott. Ezért nem keresték őket sokan, mondjuk esetleg munkahelyről keresték, de azt pedig akkor valószínűleg azért nem 6 óra után keresik őket, hanem még előbb keresték őket. Úgyhogy szüleim néhány paprikás szituáció eltekintve elég jól tűrték ezt a dolgot, amin mai napig csodálkozom, de jól tűrték. Még azt is megengedték annó, hogy hát ilyen 16 évesen, én mondjuk most, majdnem 16 éves a fiam, nem biztos, hogy úgy elengedném így a nagy világba, simán egy BBS-en összeismerkedett ismerősökkel bárhova. Akkor ők 17 évesen simán elengedtek, és jöttem fel olyan ilyen levelezőlistás, levezeházatos találkozókra, amiről senkit nem ismertem élőben, csak így ezekről a hálózatokról. Úgyhogy kicsit lazásabban vették azért, mikor megszokták, akkor már azért lazásabban vették ezt az egész történetet. Főleg azokkal tudtam a kapcsolatot tartani, a személyes kapcsolatot tartani, akik helyiek voltak. Akik hát Győrhöz képest vidékiek voltak, vagy más országrészből érkeztek, azokkal viszonylag ritkán sikerült találkozni, de ezért is voltak jók ezek a demo színpartik, mert pár havonta volt valahol egy ilyen parti, Budapesten jellemzően több, de volt Kecskeméten, volt Pécsen ilyen parti, úgyhogy eléggé gyakran össze lehetett futni azokkal is, akik viszonylag nagyobb távolságban laktak. Partik. A partik általában úgy kezdődtek, hogy pénteken mindenki utazott a partira, többnyire tömegközlekedésen, mert az a korosztály voltunk, aki nem nagyon rendelkezett még jogosítvánnyal, főleg nem autóval, illetve abban az időben azért az autó se volt az a tipikusan mindenkinek több autója van típusú történet, hanem egy autó is ritkaságszámba mehetett esetleg. Többnyire vonatoztunk. Összejött a társaság, tudtuk, hogy ki fog menni a partira, találkoztunk vasútállomáson, irány adott helyiség. Legjobban ilyen szempontból a vidéki partik maradtak meg bennem, de a pesti partik is annak volt, hogy elindultál, Győrből 2 óra alatt felértél vonattal. Most mondhatnám azt, hogy teljesen józan életet éltünk ezeket a partik alatt, de nem, általában az arról szólt, hogy az első nap az mindenki számára a véget jelentette, a végkimerülést, fogalmazzunk így. Mindenki elég illuminált állapotba került, és másnap, mikor felébredtünk, akkor mindenki elkezdett dolgozni azon, hogy a délután és este lévő kompókra befejezzék a dolgokat, a demókat, a zenéket, a grafikákat. Most viszonylag sokan szerették ezt az utolsó pillanatra hagyni. Ezért a szombati nap az általában a munkával telt el, és a szombat délután, este, éjszaka azok már ezekkel a versenyekkel zajlottak. Vasárnap mindenki ment haza. Tehát ez egy ilyen egész hétvégés elfoglaltság, elég jó csapatépítő volt, rengeteg embert lehetett ott is megismerni, akit tényleg a levelező hálózatokról ismertél, vagy demószínben volt valamilyen csapatba, és megvolt már az ismertsége, tehát te személyesen nem ismerted, azokkal itt nagyon jól össze lehetett haverkodni az ilyen rendezvényeken. Azt hiszem nagyon jó csapatépítő, vagy kapcsolatépítő események voltak ezek a partik. Akkor nem voltak még olyan sűrű hordozható számítógépek, vagy egyáltalán, ezért mindenki felpakkolta a nagy bevásárlószatyot, benne a számítógép, másik szatyorba ott a monitor, és akkor mentünk, vittük ezeket, és ment ott a munka. Az utolsó pillanatban is a különböző dolgokon. Nyilván
Szerencsére én csak mondjuk segítettem, nekem nem kellett ezekbe dolgozni, mert amilyen demo színcsapatokban én benne voltam, ott végül is egy ilyen organizer feladataim voltak, tehát egybe tartani a csapatot, leszervezni, hogy mindig mindenki készen legyen időre a dolgokkal, és hogy ki tudjuk adni időbe ezeket a dolgokat. Tehát nekem viszonylag kevés ilyen cipekedési munkám volt, de ez benne volt a témában, hogy nem csak bevágod a kis MacBookot a kis vékony kis tatyóba, aztán a hátizsákba az ott el van, hanem itt elég nagy cipekedések tudtak lenni, hogy oda kerüljön az eszköz, amivel be tudod fejezni a dolgokat. A tudás elsajátítása szerintem bármiféle demoszín dologhoz abban az időben autodidakta módon működött. Nem nagyon voltak segédletek, szoftverek voltak, de nem olyan szoftverek, mint ma, hogy megmondod, hogy ez az elem kerüljön abba a sarokba, és automatikusan megoldja a rendszer, hanem ott konkrétan le kellett mindenfajta dolgot programozni. Zeneszerzőknél is megvolt az affinitásuk, lehet, hogy tanultak valami eszközön játszani, és tudtak szolmizálni mondjuk, de hogy ezeket a szoftvereket meg kellett tanulniuk, és a help menü erre nem volt elegendő. Tehát ez így autodidakta módon, próbálgatás, sikerül, nem sikerül, újrapróbálás, mindenki szerintem így nagyjából magától tanulta meg. És utána persze próbáltam megosztani ezeket a tapasztalatokat, hogy működik ez a dolog, hogy lehet ezt egyszerűen megoldani, és mindenki így próbálta magát képezni. Az iskola mennyit tette ezt hozzá? Hát nem mondanám, hogy abban az időben többet vagy kevesebbet, mint a mai időben. Mondom, hogy amennyit látok az iskolai informatika oktatásokból, arra jó, hogy felkeltse az érdeklődést valami iránt, megadja az alapot, hogy te magad el tudjál kezdeni foglalkozni vele. De iskolai oktatásból nem leszel semmiből expert level, se programozó, se zenész, az saját magad, amit te beleteszel. Mindenki megmutassa, hogy mit tud. Ez szerintem egy nagyon jó motiváció. Nyilván versenyek voltak, tehát sokat számított, hogy nyilván nem akartál utolsó lenni, nem akartál ötödik lenni, szeretted volna megnyerni. És az, hogy minél jobb, nem azt mondom, hogy terméket, de minél jobb produkciót adjál ki a kezeid közül, és ez egy elég kemény motiváció, ez a versenyszellem mindenkiben azért ott volt, hogy nem csak elmegyek, vicceskedek, hanem valamit szeretnék adni. Nyilván voltak rengetegen olyanok, akik csak a hangulat miatt jöttek ezekre a partikra, és ők csak nézők voltak, és nem volt semmilyen beadandó dolguk, de a nagy többség az aktívan kivette azért a részét az eseményekből. Celebek szerintem itt is voltak, persze voltak a nagyon ősi, hát nevezzük ősinek, de nagyon régi demószíncsapatok Magyarországon is, vagy külföldön is, akikre mindenki felnézett, és ha megjelentek a partin, nem azt mondom, hogy csönd lett, de hogy azért megvolt a tisztelet, hogy tudtuk, kik ők azok, de ők nem húzták ki magukat, tehát nem az volt, hogy na most akkor ők a valakik, és a többieket lenézzük, nem, ugyanúgy elmentünk a péntek esti közösségi eseményekre a legközelebbi kocsmába egy ilyen partin, tehát ugyanúgy benne voltak a társaságban. De én azt mondanám, hogy ők celebnek számítottak, mert tényleg olyan nevesek voltak, hogy külföldön is elismert fejlesztő volt, zenész volt, valami volt, hogy a produkciókat, amit összehoztak közösen, azok külföldön is elismertek voltak. Azt mondom, hogyha valaki kicsit már idősebb volt ennél a 10 éves korosztálynál, akkor már lehet, hogy más dolgok kezdték el érdekelni. Tehát én tudom magamról, hogy akkor estem ki ebből a történetből, amikor már komolyabb barátnőm volt. És akkor nem nagyon tudtam már így a partira se menni. Jó, vele is voltam pár szó partin, de egy idő után más kezdett el a prioritás lenni szerintem a többség számára, és így ezért viszonylag keveset tudtak ezekkel a történetek foglalkozni. Nekem is, amikor főiskolára mentem, akkor már a BBS-e volt nagyon időm, és az a történet is így megállt egy idő után.
mert egyszerűen nem tudtam azzal foglalkozni, hogy begyűjtsem az anyagokat. Az meg, hogy csak megy éjszaka, zümmög a gép, az élvezeti érték már hiányzott belőle. És így a tizenévesek viszont lehet, hogy nem tudom, akartak valahova tartozni talán, vagy hogy tényleg szerették volna megmutatni, hogy mit tudnak, vagy különböző baráti körökbe becsatlakozni, vagy saját baráti köröket felépíteni. És így ebbe a korosztályba nagyon népszerű volt. De azt vettem akkor is észre, hogy minél idősebb az ember, és minél több dologgal kell foglalkoznia, egyre nehezebb volt erre időt szakítani. Tehát egy tínédzsernek, 14-18 éves kor fölött mégis ott a suli, azon kívül olyan túl sok dolga, mondjuk ha esetleg eljár edzésre, nincsen. És volt ideje azzal foglalkozni, hogy ilyen témákba képezze magát. Egy főiskola, egyetem mellett ez már kicsit nehezebb, munka mellett talán még nehezebb. És vannak olyanok, akik még ugyanazokból a csapatokból most is ugyanúgy csinálják ezekre a partikra a release-eket, de azért nagyon sokan, a többség szerintem abból a korosztályból most már csak így a kapcsolatok fenntartása miatt jár el ezekre az eseményekre. Én azt gondolom, hogy az egyetemen se tanulja meg az ember olyan mélyen a dolgokat, mint a 10 éves korosztály saját maga el tudta sajátítani. És ugye 10 évesen az ember agya, tehát mindent beszív. És nagyon-nagyon gyorsan ment mindenkinek a tanulás, nyilván, hogyha ebbe beleadtette azt az időt, ami szükséges volt hozzá. Az egyetem, főiskola, az iskolába tanulsz, és így muszáj tanulnod. Nagy többségnek szerintem nincs akkora élvezet, mint hogyha valamit magától talál meg, talál ki, gondol ki, és így sokkal, sokkal nagyobb tudás volt szerintem a fiatalokban, mint mondjuk a mai fiatalokban, akár így általános informatikai tudás is. Lehet, hogy most sokkal elterjedtebb, de most azt gondolom mindenki, hogy informatika, jó, letezek egyet, e-mailezek, használom a telefonom, ennyi az egész. Akkor olyan szinten gépi kódú programozás zajlott, hogy most hozzá se tudna szagolni ahhoz 99% azoknak, akik informatikát tanul. Azt mondtam, hogy az Organizer titulus az igen, tehát összetartotta a csapatot, leszervezte a dolgokat, de ahhoz képest, hogy a többiek milyen munkát tettek bele ezekbe a dolgokba, ahhoz képest ez most mafu volt. Tehát az, hogy leveleket küldeni, vagy leszervezni, hogy mindenki egy helyen ott legyen, kitaláljuk, hogy mi legyen a következő produkcióba, mindenki meg tudja, hogy mi a feladata, az könnyebb volt. Azt egyszer összejöttünk, átbeszéltük, utána már csak határidőket kellett, termékeket kell kisajtolni a határidőre az emberekből, de ez egy könnyebb történet volt. Úgyhogy én azt mondanám, hogy ez az Organizer dolog, ez hasznos volt, mert egybe tartotta a dolgokat, működésbe tartotta a dolgokat, de a többiek munkája sokkal, sokkal fontosabb volt ennél. Viszont másik oldalról, amikor én már nem tudtam ezzel a történettel nagyon foglalkozni, akkor pillanatok alatt felbomlottak azok a csoportok, amiben voltam. Nyilván a baráti kapcsolat megmaradt, de effektív az együtt dolgozás az megszűnt. Úgyhogy fontos volt ez az összetartás funkció is a csapatban. Szerintem a swappelés és ez a demoscene dolog, ez elkezdett különválni, mert demoscene-es termékek, nem biztos ez a megfelelő szó, a demoscene-es produkciók, azok mindenki saját fejlesztései voltak, és így nem kellett érte pénzt fizetni, senki nem kért érte pénzt. Swappartikon pedig azért elég szép számmal cseréltek úgy gazdát CD-k, vagy szoftverek, hogy azok törtek voltak, vagy MP3 CD-k voltak, zenei CD-k voltak, és ez így kicsit az illegalitás határát súrolta kicsit a swappelés, és így
emlékszem is rá, mikor Győrben volt az egyik ilyen swap partin razzia. Tehát rendőrségi razzia, és az egyik srác, aki ezt nagy üzemben nyomta, és pénzért is cserébe rengetett, ő elég szépen megütötte utána a bokáját. Úgyhogy ezek külön váltak, és szerintem jó is, hogy külön váltak, mert az egyik egy teljesen hobbi projekt volt, a másikból próbáltak emberek pénzt csinálni, és nem volt jó szerintem, vagy nem lett volna jó szerintem, hogy ez nagyon, nagyon keveredik. Nem mondom azt, hogy csak illegális dolgokat cserélgettek az ilyen swap partikon, de hogy többnyire arról volt a történet, hogy beszerezzük azt, amit nem lehetett máshogy. Azt hiszem életemben egyszer voltam ilyen swap partin, de nem is nagyon jött be az atmoszférája a swappeléses partiknak, mert ott viszont tényleg az volt, hogy sokan voltak, én ennyit mindent be tudtam szerezni, szüleimnek van olyan telefonvonal, hogy külföldre olcsón tudok telefonálni, mindent be tudok szerezni, csak szóljatok nekem. Nem volt az a kifejezetten az a légkör, ami tetszett nekem, úgyhogy a demopartik és a mémésezés az sokkal inkább az én világom volt. Nagyon meghatározó szakasza volt az életemnek ez. Én azt gondolom, hogy nem biztos, hogy informatikával foglalkoznék ma, hogyha abban az időszakban nincs egy BBS-em. Lehet, hogy teljesen más történet. Mindig is érdekelt, valószínűleg mindig is érdekelt volna, hogyha nem is ez lenne a szakmám, de azt gondolom, hogy baráti kapcsolatok szempontjából, szakmai szempontból, személyes fejlődésem szempontjából, tudás, személyiség, minden szempontból nagyon, nagyon meghatározó volt ez az időszak, amikor demopartikra jártunk, vagy BBS-en volt, és otthon ültem esténként előtt, és figyeltem, mi történik. Biztos, hogy hatással volt a magyarországi informatikai életre, mert többen alakítottak például játékstúdiót ezek közül a fejlesztők közül, vagy olyan cégeik voltak, vagy vannak, amik különböző szoftverek fejlesztésével foglalkoztak. Van, aki a zeneiparban van, aki furcsa módon zenész volt, de most fejlesztő, és magára az informatikai iparra is meghatározó volt, mert emlékszem rá, hogy nagyon sokan azok közül, akik BBS használtak, vagy ezeket a demo partis release-eket készítették, vagy demo release-eket készítették, hogy nyilván nekik kellettek az új technológiák, kellettek az, hogy ne egy régi vacak hangkártyán tudják a zenét lejátszani és kitesztelni, hogy ez hogy szól, hanem egy jobb hangkártyán, jobb minőséggel, és akkor azt a hardware-t valahonnan be kell szerezni. Volt, amit Magyarországon nem is volt, hogy Európában nem volt olyan egyszerű beszerezni. Úgyhogy ez azért szerintem elég lendített a magyarországi informatikai piacon. Nyilván a cégek is sokat hozzátettek ehhez, ahol egyre több számítógépet használtak, de az egyéni felhasználók is egyre több és egyre komolyabb gépet szereztek be otthonra, hogy csak mondok egy példát, hogy ne szaggasson egy demo, hanem szép, folyamatos legyen, és az időzítés, a kép és a hang időzítése az jó legyen, és ne az legyen, hogy a hang megy folyamatosan, a kép meg ugrál, hogy fenntartsa a lépést a zenével. Úgyhogy ezekhez nyilván, mint most a PC-s játékoknál mondjuk, bizonyos időközönként fejleszteni kell a gépen ahhoz, hogy normálisan menjenek a játékok. Aztán van a másik kategória, mint mondjuk ma konzolhoz a konzolos játékokhoz tudnék hasonlítani, hogy megvoltak azok a limitációk, mondjuk egy 4K-ba kellett beleférni, egy 256 KB-ba kellett beleférni, és abba csinálni valami, vagy egy 8K-ba csinálni valami olyan produkciót, ami mégis kinéz valahogy, és zene is van mellette, tehát egy élvezeti értéket jelent. Úgyhogy próbálták azért a Commodore 64-et is, az Amiga 500-et is ugyanúgy dedikált demopartik voltak majdnem, hogy így, ahol csak Commodore-os
release-ek voltak, és ez manapság is, még manapság is megvogy, van Magyarországon is egy dedikált mondhatni egy 8 bites parti, ahol Commodore-ok vannak például, vagy egyéb ilyen abból az időszakból való számítógépek. Hát a legnagyobb kihívás szerintem az információ áramoltatás volt. Mert lehet, hogy voltak levelezőlisták, de nyilván nem mindenki volt tagja a levelezőlistáknak. Tehát mondjuk egy partiról tudtuk, hogy valamikor lesz, megtudni, hogy mikor lesz, hol lesz pontosan, mikor nyit, hogy kell lemenni oda, mikor jönnek a többiek. A kommunikáció volt az, ami nagyon nehézkes volt, és nem is mindenkinek volt telefonala, tehát így elérni nem lehetett az embereket olyan egyszerűen. Úgyhogy volt, amikor csak reménykedtünk benne, hogy ott lesz az adott partin, és nem lehetünk biztosak benne. Ez ma elképzelhetetlennek tűnik, hogy valakinek küldök egy üzenetet, vagy küldök egy e-mailt, vagy felhívom, ez nem működjön. Akkor ez egy nagyon nehézkes történet volt. Tehát ez a legnagyobb kihívás szerintem a kommunikáció volt abban az időszakban. És másik pedig a tudás megszerzése. Mert semmilyen kész anyagok nem voltak, amiből tanulni lehetett volna, tehát itt igazából majdnem mindenki úttörő jelleggel fejlesztette saját magát, törte az utat, hogy ő jobb legyen, vagy amit készít, az jobb legyen, és hogy elismerjék ezt a tudást. Tehát a kommunikációt mondanám, és a tudás megszerzését. A levelező újságok szintén egy BBS-en keresztül terjedtek, vagy webpartikon keresztül terjedtek. Többfajta levelező újság, vagy lemezújság volt több témakörbe, ami egyből beugrik így, az a Terror News nevezetű lemezújság volt, amit nagyon szerettem, nagyon sokan olvasták, oda még cikket is írtam annó. Nagyon érdekes téma volt, mert különböző írásokat, különböző dolgokat lehetett egy ilyen lemezújságba megkapni. Hát tényleg olyan volt, mint egy újság az adott témába, tehát így demószín témába, vagy mondjuk kódolás témába, vagy hekkelés témába. Nagyon érdekesek voltak. Mindegyiknek saját grafikai felülete volt, saját zenemódulja volt, amit hallgathattál a cikkek olvasása közben. Egy érdekes történet volt, nagyon szerettem a lemezújságokat. Hogy mik voltak az újságokban, milyen volt az előző parti, mire lehet számítani a következő partikon, mikor lesznek ezek nagyjából, hogy zajlik egy bizonyos fejlesztés, élménybeszámolók, a partiról magáról egy élménybeszámoló, vagy egyéb mindennapi dolgokról, aki azt gondolta, hogy ez egy érdekes sztori, megosztaná, azok bekerülhettek adott esetben egy ilyen lemezújságba. Úgyhogy teljesen változatos témakörökbe, szinte kizárólag érdekes olvasmányok voltak a lemezújságokban. Volt egy törzs gárda, aki írta a cikkeket, és az olyanok, akik olvasták őket, küldhettek be cikkeket, és hogyha ez a törzsgárda úgy gondolta, hogy ez megfelelő színvonalú, akkor bekerülhetett az újságba. Én is így küldtem be egy-két cikket, amik hát vagy bekerült, vagy nem került be. Ez teljesen változó volt. Úgyhogy ez is szinte az egész országból jöttek a különböző témakörök, különböző cikkek, és azok így össze lettek válogatva minden számba. És elég sok kiadás volt, tehát egyre népszerűek lettek ezek a lemezújságok, és egyre több tartalom volt bennük. De aztán ugyanúgy a BBS-ek, ugyanúgy ezek a lemezújság történetek is megszűntek egy időben sajnos. Abszolút nem volt nyomtatott sajtóba ilyen történet. Néha egy cikket lehetett olvasni arról, hogy volt egy ilyen demoscene party, vagy volt egy Modem Idők nevezetű magazin, abban volt a BBS-ekről szó, és egyéb ilyen IT történetről. De olyan, ami ezt a közösséget célozta volna, olyan magazinok nem nagyon voltak. Mert mondjuk egy ilyen 576 kilobájt újság az nem erről szólt. Úgyhogy ezek a különböző lemezújságok, ezek segítették az információáramlást, és tényleg ezt a társaságot, ezt a közösséget célozták meg.
lényegben a lemezújságok elindítottál egy programot, és egyből elindult a zene. Volt, amelyik szöveges felületet tudott, csak volt, amelyik grafikus felületet, ki tudtad választani a témaköröket, ami esetleg érdekelt, azon belül így tudtad nézni a cikkeket. Volt, amiből esetleg még a zenét is le lehetett tölteni, vagy különböző fájlok voltak így hozzácsatolva, amiket ki lehetett venni belőle, és akkor tudtad használni őket, de többnyire a cikkekről szóltak ezek a lemezújságok. A felületük azok teljesen változatos. Volt, aki csak arra törekedett, hogy bekerüljenek a cikkek valami egyszerűen kezelhető felületbe, volt, aki ebbe is beletette az energiát, hogy szépen nézzen ki grafikailag, könnyen kezelhető legyen, ne fagyjon le léptennyomon, úgyhogy itt is megvoltak azért a színbeli különbségek, de összességében azért az újságok nagy része az érdekes tartalom volt. Azt gondolom, hogy volt különbség nem azt mondom, hogy a normális gyerekkor, meg egy ilyen gyerekkor, vagy ilyen tínédzserkor között, de azt mondom, hogy amíg azok a fiatalok, akik nem foglalkoztak ilyen történetek, azok viszonylag a saját kis világukban voltak inkább. Lehet, hogy lementek az udvarra focizni másokkal, lehet, hogy eljártak különböző buliba, társaságokba, de többnyire ők megmaradtak ilyen helyi közösségeknek. Ezek a BBS-es, demoszínes közösségek pedig szerintem pont az volt a lényeg, hogy egy nagyobb világ tárult ki az ember elé, és sokkal több mindenkivel tudta felvenni a kapcsolatot. Nem az volt, hogy átmegy a szomszédba, és akkor az ottani szomszéd sráccal játszanak valami számítógépes játékot, hanem az volt, hogy vadidegenekkel fel lehetett venni a kapcsolatot, hasonló érdeklődésű körül emberekkel, és nem a szomszédból, hanem több száz vagy több ezer kilométerről össze lehetett ezeket hozni. Tehát nagyon sok ilyen kapcsolat épült ki ezáltal, és így azoknak, akik ebbe a társaságban voltak, lehet, most azt mondanák rá, hogy kockák voltak, de valahogy mégis szélesebb látókörre rendelkeztek ezek az emberek, mint az átlag mindennapi gyerekek, akik a saját közösségükben voltak. Sokkal nagyobb világ tárult ki az ember elé így. Tényleg azt gondolták az emberek, hogy ezek a gyerekek kockák, mert tényleg ott ülnek a számítógép előtt és semmit nem csinálnak, de sokkal színesebb életük volt, mint arról bárki gondolt volna, pont amiatt, hogy sokkal több mindenkivel kommunikáltak, mint egy normál gyerek, vagy egy normál tínédzser. És lehet, az első nem volt teljesen egyértelmű. És ez mondjuk szerintem a mai világban is megvan, az a munkámból kifolyólag lehet, hogy sokszor otthon vagyok, a számítógép előtt ülök, de közben előadást tartok mondjuk valamelyik európai országban bizonyos ügyfeleknek. És lehet, hogy most is azt mondanák, hogy kocka, mert a számítógép előtt ül, de sokkal nagyobb rálátásom van így a dolgokra, sokkal több minden információ eljut hozzám, mint hogyha tényleg csak mondjuk egy újság vagy egy tévéből tájékozódnék, és nem is lenne számítógépem. Szerintem a demoszínben a demoszín és a BBS területén nem nagyon volt ilyen jellegű dolog, hogy valaki gazdag, és akkor neki több van, valaki szegényebb, és neki akkor kevesebb van. Itt a közösség az viszonylag összetartó volt. Tehát volt olyan, emlékszem rá, hogy valakinek elromlott valami a partin, és nem tudta volna befejezni a demót, és azért másiktól csapattól kaptak, egy konkurens csapattól kaptak lényegében számítógépet vagy hangkártyát kölcsönbe, hogy be tudják fejezni a saját produkciójukat. Úgyhogy szerintem sokkal nagyobb összetartás volt, és nem nagyon voltak ilyen társadalmi különbségek. Tehát ugyanúgy mindenki tömegközlekedésre érkezett a partira, ugyanúgy ott aludt a partin, nem ment el szállodába, hanem ott összetolt 3 vagy 4 széket, és akkor azon aludt. Általában ezek ilyen művelődési házba vagy iskolákba voltak, és elég sok ilyen szék volt. Úgyhogy sokkal nagyobb volt az összetartás. Akkor még könnyen tudtam egy ilyen széksorban aludni, most már mindenem fájna egy ilyentől.
Sajnos az ingyen telefonálás csak Magyarországra működött, az is elég hasznos volt, de sajnos csak itthon működött. Annyi volt az trükkje, hogy valami csak egy plusz számot bele kellett tenni a körzetszám és a nullat és a körzetszám közé, és akkor működött a történet. De a külföldi hívások nem, tehát én például nagyon, nagyon keveset telefonáltam külföldi, vagy keveset kapcsoltam külföldi BBS-ekre, és az aranyárba volt. Tehát minden külföldi hívás az aranyárba volt. Most viszonylag olcsón meg lehetne egy ilyet csinálni, de akkor ez így annyi csőd lett volna. Úgyhogy egyszer-kétszer kipróbáltam, megnéztem, láttam, hogy szuper, láttam, hogy van, ők komolyan pénzt tesznek bele, de hogy Magyarországon is meg tudom ugyanazt kapni, amit egy külföldi BBS-ről megkapni. Lehet, hogy mondjuk 1-2 héttel később, de ugyanúgy meg tudom kapni. Nagy része ezeknek automatizáltan működött, tehát nagy része ezeknek az anyagok cserélgetésének automatizáltan működött, tehát nekem volt egy olyan rendszerem, hogy olyan internet elérésem volt csak, ahol meg tudtam nézni, mi van egy FTP szerverem. De volt egy olyan levelező hálózat a szolgáltatás, hogy elküldtem egy bizonyos címre egy FTP URL-t, és a következő pólozásnál jött a pólózással a fájl. Nem kellett FTP szerveren sokat töltem, csak annyit, hogy beléptem, megnéztem, hogy mihol, merre van, elmentettem az URL-t, és utána automatikusan jöttek ezek le. Tehát így is próbált az ember minimalizálni a telefonköltségeket, mert volt olyan levelező hálózat, ahol neked kellett elmenni a levelekért, volt olyan, ami a nagyobb BBS-eket ők hívták fel központilag, és ők küldték a dolgokat. És akkor így egyszerű volt, hogyha így a fájlok, amikor ők hívnak, akkor jönnek le, mert akkor ez nekik telefonköltség, nem nekem. De sokat számított egyébként az, hogy mennyi idő alatt tudtad ezeket beszerezni. Tehát a BBS népszerűségében az nagyon sokat számított, hogy egy adott frissítés, szoftverfrissítés, az nálad megvan mondjuk 1-2 nappal a kiadás után, vagy mondjuk 1-2 héttel a kiadás után. Tehát én próbáltam mindent nagyon gyorsan beszerezni mindig, és így ezért is növekedett a felhasználó, mert tudták, hogy nálam, hogyha jönnek, akkor biztos, hogy megvan az új verzió abból, amit ők keresnek és használnak. Ilyen matábos trükközésekből, hát volt egy pár fajta, annomi voltak ezek a telefonkártyák. És akkor többen foglalkoztak azzal, hogy ilyen végtelen telefonkártyákat csináltak. És azzal lehetett a telefonfülkéből hát lényegében ingyen telefonálni, mert betetted a kártyát, és soha nem fogyott róla el a perc. TNG BBS nevezetű szállított BBS-t üzemeltettem, ami egy idő után már főleg a demoszínes tartalmakkal foglalkozott, eleinte, hogy a szoftverek terjesztésével, freeware szoftverek terjesztésével, ez fontos megjegyezni, de igen, TNG BBS volt a neve. Megért körülbelül 3 vagy 4 évet. A TNG BBS név a Star Trek-ből jön, és az egyik szériának volt a TNG a rövidítése, The Next Generation. És akkor volt ez a tévébe, amikor pont ezt a BBS témát én akartam indítani, és ez egy nagyon jó, akkor nagyon jó névválasztásnak tűnt, és így rövid volt, könnyen megjegyezhető, szerencsére a telefonszám is olyan volt a BBS, az, ami könnyen megjegyezhető volt, kapcsolódott is az informatikához, 576 volt a vége, teljesen véletlenül, nem direkt lett így, örültem, hogy van telefonvonal, nem variáltam még a telefonszámokkal, de igen, 414 volt erre, mai napig emlékszem, hogy ez volt a száma. És ez még akik gyakran jelentkeztek be, amiben még így szóba kerül a BBS, akkor egyből mondja mindenki a telefonszámot, mert nyilván ezt az elején még manuálisan kell gépengetni, utána már a szoftverek is fejlődtek, és automatikusan mentek ezek a hívások, de ez megmaradt mindenkibe. TNG BBS, amikor én körülbelül 15 éves koromtól 18-19 éves koromig, szóval olyan 93-tól olyan 97 környéké, 97 környéké körülbelül. Tehát amikor a főiskola kezdődött,
középiskola vége, tehát az érettségi időszaknál kezdett el már így nem sok időm lenni rá, és utána a főiskola alatt már végképp nem volt időm ezzel foglalkozni, és utána egy idő után bezártam, mert tényleg már az élvezeti értéke lecsökkent annyira.